Segítség! Hal lettem! Horgászni mentem! Várj, pecás! Szia, pecás! Látom, itt még mindig a régi fejetlenség uralkodik. Liza? Bill? Majd én rendet teremtek. Kisfiam, most el kell mennünk apáddal. Anna nénét vigyázz Csillácskára. Neked meg játszótársul eljött az unokabátyád. Ó, ez hiányzott. Szia, anyuci! Szia, apa! Szia, kicsim! Legyetek jók! Kedves nézőink, és ebben a pillanatban! A Serengeti élővilágára jellemző. Drágám, boldog vagyok, hogy újra látlak. Keverjünk hozzá egy kis hagymát, a tükehal kifogásához a legalkalmasabb. Juliska futott Jancsikához, kinyitotta az istáló ajtaját, és sírva. Gyorsabban olvas, mert elhasszom rajta. Majd igyekszem. Mi van, csak a komputereddel tudsz játszani? Éppen kiszámolom, hogy milyen hosszú egy DNS molekula. Micsoda ravas-csavaros létra! Ezen én is föl tudok mászni! Add vissza! Milyen harapos a gépek processzora! Add vissza a gépem! Nyugodj meg, csak kipróbálom! Ne, hagyd, az nem játék! Ne nyomd meg a kilépés gombot! Mi? Hoppá, a kilépést miért ne? Rendszerhiba. Látod, néni? Így sokkal szebb vagy. Apa! Nagy szerencsét, hogy elmentettem. El tudod képzelni, mi van, ha odavész a munkám? Nyugi, Dagikám, nem veszed oda. Szia, bátyó! Jó, neked már rég ágyban lenne a helyed. Ancsa néni turmol benne. Az a jó, már itt se vagyok. Hé, Dagi, te meg hová mész? Felébreztem jó anyámat. Fontosabb dolgod van. Add vissza! Találd el, hová megyünk. Én aztán sehova sem. Azonnal add vissza! Márpedig velem jössz pecázni. Akkor sem megyek, ha megpukkadsz. Szerintem dalolva jössz és önként. Ne! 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 Egy pazarkanyar! Valami ráharapott. Hé, Dagi! Gyere már, segíts kihúzni! Nem tudok átmenni! Meg aztán itt nem is szabad! Gyere már, ne siránkozz! Vagy talán félsz?
kis halacska. Ez itt egy hippocampus vulgaris. Nem, ez egy csikólány. Már el is neveztem Pacinak. Helyesebben tennéd, ha visszaeresztenéd a vízbe. Csilla, add ide szépen. Nem adom. Add ide. Ő az enyém. Meghal, hogyha nem dobod vissza. Azt hiszem, ideje hazamennünk. Gyere, Csillácska. A dagály! Pecás, segíts! Pecás! Pecás! Mit csináljunk? Pecás! Merre vagy? Pecás! Gyere vissza! Pecás! Hé, Dagi, nézd csak körül. Elképesztő ez a barlang. Ha ez alagút biztos vezet valahová. Na hát... Dagi, nézd, mit találtam. McLeod professzor. A tengerbiológia nagy doktora. Hűha. Pecás! Pecás, szomjas vagyok. Ez a professzor biztosan tudja, hol a kijárat. Talán jobb lenne, ha eltűnnénk. A legnagyobb tudósok nem kedvelik az olyan közredméli látogatókat, amilyenek mi vagyunk. Nézd csak ezt a halat. Kaliforniai repülőhal. Egész jó képű kis halacska. Pecás, szomjas vagyok. Pecás, ki ez a bácsi? Én? Ki vagyok én? Mit mondtál az előbb? H.U. McLeod professzor. Isten hozott! Üdv, Isten hozott! Én is professzor vagyok. Látod kell a legújabb kísérletemet. A globális felmelegedés eredményeként az északi és déli sark jegye megolvad a 3. évezred folyamán. Ettől pedig drámaian csökken a lakható szárazföldek területe. A világtenger vízszintje megnövekszik, méghozzá négyzetgyök 32 000 lábbal, azaz... 178,885 ezred láb, plusz-minusz 17,3 láb a relatív páratartalom függvényében. Helyes, professzor! Fúj! Csodálatos felfedezést tettem, kedves Dagi professzor! Lehetővé teszi az emberi életet akár a víz alatt is. Most megmutatom, hogyan készül a vízi varázslat. Először is kell hozzá... Mi is volt az? Tőkehalcsáp. Láb, itt is van. A memóriám valahogy nem a régi, ezért az egészet dalba foglaltam.
Vegyétek videóra! Egy pillanat legyen örökbecsű! Kamera forog, tessék! Végre eljött az én időm! Buta vagyok, jaj, majd elfeledtem, jaj, de... Buta fejem! Itt az ellenszer, saját találmány ez is. Az összetétele majdnem ugyanaz, csak fordított sorrendben keverendő, és a végén kell hozzá egy kis sárga hínárli. Limonádé! Leállt a szivattyú, jaj! A generátor kikapcsolt. Látod, Tati professzor, a gép friss tengervizet keringet az akváriumokban, éjjel-nappal. Másként a halacskáink meghalnának. Látod, itt jön a víz egyenesen az óceánból. Szasztok, fiúk! Nem láttátok Csillát? Kit? Nem, már legalább 6 perce. Csilla! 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 Ó, Csilla! Merre vagy? Figyelj csak, ez meg miféle fura hal? Tengeri csillag, víz nélkül elpusztul, dobd a tengerbe. Csilla, kérlek, hagyd abba a bujócskázást! Csilla! Gyere elő, ne bujócskáz! Ez még mindig vesz. Lássuk csak. Jaj, ne! Ez nem lehet! Becás! Becás! Semmi! Nem látok semmit odalent! Reménytelen! Ha így nem találjuk meg, csak egy lehetőségünk marad! Várj! Ha 48 órán belül nem veszed be az ellenszer, hal maradsz örökre! Csilla! Pecás! Hová tűntetek? Csilla! Csilla!
sejtem. Mától fogva mindketten tudunk beszélni. Kedves vérengző barátom. Tudok beszélni, és gondolkodom. Milyen ízletes. Eme, itóka. Érzed az erőt? A hatalom édes ízét. Ízek? Szabakám! Hé, húzold meg a magam szálkament közéje. Mától fogva? A száj és fogápolásod nem az én feladatköröm. Mi? Nem vagyok a fogmosód. Használj fogsejmet. E perctől fogva én vagyok a főnök. Csodás tudásommal hírnevet szerzek. Dicsőséget, szolgákat. Nincs alatvaló jelölt. Egy apró cseppecske, hogy ne legyen túl okos. Vigyázz! Egy-két hány! Elég már. Elég. Hol császkáltok? Órák óta kereslek titeket! Könnyen táncikáltok, még a gyerekeitekkel se törődtök, azért ilyen neveletlenek! Az én Charlie-mat is elcsábítják! Az elvetemült fiatok azok, hogy eltűntek mind! Mami, elúszott a takaróm! Mami! Szia, Paci! Ugye emlékszel rám? Jössz játszani?
Medúza lettél? Nincs időnk viccelődésre. Dagi, mondd, mit keresel? Tudod mit? Most még nagyobb lett a fejed, még a gondolataid is látszanak. Ha ilyen gondolatolvasó vagy, kitalálhatnád, hol az ellenszeres üveg. Hogy micsoda? Az ellenszer? Miért kellene mindenképp megtalálnunk? Dagi, mi történt velünk? A vihar erősödött. A csónak elsüllyedt. Mi? És én nem tudok úszni. Ez miért csak most nyögött ki? Innom kellett a varázsitalból. És az ellenszer odaveszett, én pedig ilyen medúza lettem. Aranyos medúza vagy. Mi lett a professzorral? Ő is a tengerbe esett. Lehet, hogy vízbe full. Megfulladt. Gondoltam, átruccanok meghallgatni Gógyi beszédét. De merre mész, Távi? Az unokám ért a szomszédvárosba. Ugye milyen érdekes, hogy változnak a dolgok? Ott van például az evolúció. Olyan, mint egy hatalmas futószalon. Az ám. Nemrég még félszegúszóként evickéltünk, most meg bálnabuszra várunk. Már legalább 5 perce késik. Elnézést. Hogy lehet, hogy tudtok beszélni? De sem vagy, Néma, magadtól is tudhatnád. Igen, de én... Az igazat megvalva, mindannyiunk beszédképessége Gógyi varázsitalának köszönhető. Gógyi varázsital? Hallanatok kéne, hogy beszél Gógyi. Igazán felemelő élmény. Remélem jut hely nekünk is a nagy gyűlésen. Hogy néz ki az a varázsital? Ugye szögletes üvegben van, és... Nézzétek, jön a bálnajárat. Elég sokat késett, ez már tűrhetetlen. Uram, a hölgyé az elsőbség. Köszönöm, drágám. 2 pikkely 5 kavics lesz, hölgyem. Tessék, a többi a magáé. Egy pillanat! Ez kérem hamis pénz. Hamis pénz? Szálljatok ki! Mi? Dagi, add a szemüveged. Akkor tessék, ezek transatlanti, transpacifikus világtengerszerte elfogadott luxusérmék. Így rendben van. Lesznek a jegyeitek. Egy pillanat. Ők ketten 6 éven aluliak, ingyen fuvar jár nekik. Hát persze, itt a visszajáró. Ez a szegény flótás gyengén látó, neki is jár kedvezmény. Hát én azt hiszem, jó legyen. És ha már itt tartunk, visszavennéd a fölösleges jegyeket? Hát... legközelebb legyen nálatok apró. És mi lett volna, ha nem jön be a trükk, te kis zseni?
Kezdetben csend vala a vízben. Egy csobbanás se volt sehol. 1000 apró buborékként szórta szét az Úr a fényt. És az alkotás fénye most ismét virrad. Új holnap jön, újabb korszak. Itt a sok halászhajó, fajunk levesbe jó, így hát ránk csak egy frigider várt. Itt van most még egy esély, ez a léoly csekély, csak embereknek árt. Hát jöjj és vigyál, most nekünk áll a bál, sorsunk majd jobbra vált. Egyetlen korty mindent megoldó, mélyreható. Az értelem, itt az észhez út, az értelem, nekünk nagy látogató, a Gódi érteltő. Kis titok, mit iszok, mint fővezető. Hátom álmokhat át, amint gyöngyöt ad át. Nekem dolgozik minden kis kéz. Nem csak a nyelvhalért szót, minden megkapható, hisz egy szó is már minden köz. De bölcs nagy vezér, új löntyöt sokat ér. Nézd, légy, ez nagy elény. Korad király, huszonyos úr, és ő most a csúcs. Az értelem, itt az észhez út, az értelem, nekünk nagy látogató, a Gódi érteltő. Korad király, huszonyos úr, és ő most a csúcs. Ő maga az igazság. Hát ez ki? Úgy jönnék már hozzá. Jóra való ivadék. Palackod én hoznám. Ne, azt elbírom magam is. De minek, ha én is vihetem? A palack itt marad nálam. Legalább hadd igyak egy kortyot. Ne, pecás, ne! A tenger fenekén vagyunk, megfulladnál. Kapd el őket! Csak ültesd le őket. Mindjárt foglalkozom velük is. Elnézést, csak egy pillanat. Nem fogadom el a tervet. Az én szobrom legyen monumentális. Ne csúszanak! Ha kell, küldök még pár ezer munkást. Elnézést a várakoztatásért. Tessék! Egyetek! A gyűlésem mutatott lelkesedésetek megindított. Bár minden egyes híve milyen elkötelezett volna. És most mondjátok el nekem, mit tudtok erről az isteni koktélról? Aztán majd én is mesélek a terveimről. Kagylószósz lesz hozzájuk. Elnézést, egy pillanat. Előbb megszerezzük tőlük a varázsita receptjét. Aztán megeheted őket. Jó, helyes. Ne féljetek, picinke falatkáim, haverkáim, fiókáim, imádom a nyüszüke minyonkákat. Nézd ki, rákcsáljatik cukorkát. Cukor! Köszi főnök! Na, hol is tartottunk? Ja igen, hát persze. A palack. Add vissza, miénk! Nyugi. De ez A miénk volt! ahhoz kell, hogy megint emberek legyünk. Mi nem is halak vagyunk, de nem ám. Persze, hogy nem. Ti különleges vendégek vagytok. Láttam én azonnal. Ez igazi lehetőség egy olyan okos kis ivadéknak, mint te. Az egész világ nyitva áll előttünk. Urak lehetünk. Te, meg én. Csak meséld el, hogy lehet szert tenni még több varázsitarra? Én nem tudom, hogy. A professzor vízbe fut, ő találta fel. Egyedül ő tudta a receptet. Hidd el, hogy igazat mondok. Az utolsó csepp is nálad van.
Itt majd lesz időtök gondolkodni. És hogy serkentsem az agyacskátokat, elkülönítem a kedvenceteket, és elküldöm egy kis kényszermunkára. Laci, ne menj! Mi a csodát akarsz tőlünk? Az igazat. És legkésőbb holnapig erezd le szápad csemegék. Ízes falatkák. Hol lehetnek? Ide jutottunk. Sose kerülünk haza. Halak maradunk örök időkre. Ne csináld itt a pánikot, inkább használd az eszed, ha már ilyen nagy a fejed. Ide! Hadlát! A szabályzat szerint a foglal nem beszélhet az őrizetessel! Hiába játszol itt katonásd, itt messze vagy te attól. Nyámnyila vagy. Hogy érted azt, hogy nyámnyila? Egy katona fegyelmezett, bátor, és legfőképpen erős. Mi? Példának okáért. Fogadni mernék, hogy az ollocskáddal ki sem tudná csorbítani ezt a vasrácsot. Hogy nem-e? Ezt nézd meg! Figyelsz? Persze. Mehetsz? Persze. Na rám, ennyi! Várj csak, ez is menne? Könnyedén! Ugyan, ez lenne csak az igazi erőpróba. Szintiszta titániumból van az egész. Ne, nem a kulcsról beszélek! Nem, eddig még nem jelentkeztek. Én... Szóval nem. Tudom, hogy sok hasonló esetük van, mégis lehetne, hogy én... Drágám, Csak ide! Halló? Most jól figyeljen rám, kedves rendőrtiszt úr! Mint Anna, ne adófizető polgár. Anna, jobb lenne, ha talán hogy én. kirúgják! Add ide azt a telefont! Nem adom! A gyerekeink megmentésén fáradozom. Megint a te fiacskát hozta ránk a baj. Az én fiam nem csinált semmit! Nem vitatkozom veled! Elvárom, hogy a legjobb embereit vesse be! Figyeljem! Nem! Maga figyeljen rám! Ha nem találják meg az én drága Charlie-kámat, de igen gyorsan ám! Mi? Vízhal? Mi az, hogy vízhal? Halló? Bolondok! Magával vitte a pecakotját. A csalia is hiányzik. Biztos horgászni mentek. Üdvözöljétek a gazdát! Mi lesz? Az emlékművem! Ostromák! Építsétek! Javítsátok! Újítsátok! Pecás! Charlie! Csilla! Pecás! Jaj, ne! Úgy véled, hogy... Nem. Az nem lehet. Ugye nem? Mi az? Pecás
csinálta. Tegnap mutatta nekem. Charlie! Charlie! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Péter! Add rám! Add ide a kulcsot! Különben a varázserőmmel békává változtatlak! Ébresztő! Add ide a kulcsot, mert ha nem, akkor... Paci! Pecás, Paci majd segít nekünk! Paci nincs itt, kis csillám. Paci, hozd a kulcsot! Paci... Paci! Micsoda reggel! A nap is az én birodalmamban kell fel. Na jó, reggelizek! Paci, dobd a kulcsot! Hé, Rákuci! Megállj, csak saját ollommal foglak felbrítani! Reggeli. Talán siettek? Szökés mi? Kioltottál a lámpát? Hol vannak a szökemények? Itt vagyunk fenn! Támadás! Segítség! Most megvagy te Eresszel! Eresszel, te idióta! Persze, persze! Egész éjjel csak zikát lehetnek is bocsok! Cápa! Megszöktek a foglyok! Gyerünk! Haszontalan parmok vagytok! Még sushinak se vagytok jók! Nem is érdemeltek mást, mint kivégzést! Az micsoda? Cápa! Tald fel azt a mi hasznarákot! Ha végeztél vele, edd meg önmagad! Igenis. Úgy értem, nem érdekes. Egy kis elszólás. Senki sem végzi ki magát egy civilizált társadalomban. Te! Ki? Én? Igen, te. Hűséges szolgálatod elismeréseként ezennel kinevezlek téged legfőbb hóhérommá. Ó, köszönöm, uram! Köszönöm! Ha jól meggondolom, ez az egész nem érdekes, nem számít. A nagy vezérek egyik ismérve, hogyha kell, megbocsátanak. Cápa, ezennel kinevezlek téged legfőbb parancsnoknak. Csapat, vigyázz! Kerítsétek elő azokat az alávaló halakat, és hozzátok őket elém! Gyorsan! Pecás! Mihez kezdünk most? Egy csepp ellenszerünk sincs. A professzor meghalt, és egyedül ő ismerte a varázsital receptjét. Kell hozzá tőkehal. Csápja! Rakhatok rá egy kis ketchupot? Lehetséges, hogy megbudjantál? Ugyan te pupák! Magunk is elkészíthetjük az ellenszert. Minden hozzávaló itt van a víz alatt. Ó, igazán? Először is meg kell találnunk a hozzávalókat. Aztán visszamenni 50 mérföldet. 20 centisek vagyunk, fél napunk van mindenre, de hát... ez lehetetlen! Valamit elfeledtél. Micsodát? Az erő velünk van. Figyelem!
Vigyázz! És kész! Fly! De jó, hogy él, a szépség, a szépség. De jó, hogy él egy társ. De jó egy társ. De jó, hogy él az őszinte szándék. Ettől boldog minden pár. Mégsem bírnád egy magad, csak hívjad bátra társadat. Jönnék én, futnék én, hogyha szólnál. Ha kell, hát érted, meghalok, egymásért élni jó dolog. Ettől válik egy társ baráttá. Tudja, de jó, hogy él, a szépség, a szépség. De jó, hogy él egy társ. De jó egy társ. De jó, hogy él az őszinte szándék. Ettől boldog minden pár. Ha nagy baj van és nincs idő, legyen ki hív, mert ez itt a fő. Hát csak legyen, aki jön, ki jön. De jó, hogy él az őszinte szándék. Ettől boldog minden pár. Pecás! Halcsapda. Nem. Víz alatti szivattyú. Buborékok. Elnézést! Nem járt erre két fiú, meg egy kislány. Gyerekek? Persze gyerekek. Ó, igen, gyerekek, nem jártak. Halak, várjon, két hal, meg egy kisebb. Hogy mondtam? Halat keres. Hé, maga! Hol van az én Charlie-kám? A maga Charlie, a Dagi Prof. Ja, vár ki végre, vagy szétszedem, mint a bontott csirkét! Lassan a testtel, Annuska. Ha megölöd a fickót, sohasem tudjuk meg, hol vannak a gyerekeink. Meséljen szépen. Hol találjuk a gyerekeinket? Hát ők most már halak lettek. Nincs kedvem játszadozni magával, uram! Mondja meg, hol vannak! Én komolyan... Hol vannak a gyerekeim? Kihívom a rendőrséget, te személy! A gyerekszabát! Válaszoljon, de azonnal! Nézzék! Na, már csak egy polip hiányzik, és megint emberek leszünk. Hiányolni fogjuk az uszonyainkat. Pecás! Egy dupla sajtburger majd megvégasztal. Pecás! Nézd, mit találtam! Pecás! Jó, mi? Pecás! Pecás, figyelj rám! Ha találunk egy polipot, mondom, ha találunk, hogyan szerezzük meg a tintáját? Egy polip 30-szor nagyobb nálunk, és akkor lövel tintát, ha megijed. Nézzétek, egy tükör! Hallod egyáltalán, amit mondok? Nézd, mit találtunk! Nektek tényleg elment az eszetek? Fél óra múlva lemegy a nap. Halljátok, fél óránk van. Soha többé nem szívunk friss levegőt, halak maradunk. Jé, mit találtam? Egy vízálló órát. Dagi! Fejfánt lesz belőle, vagy öv! Dagi, hallgass meg! Legalább pontosan tudom, hogy hány perc múlva leszek halászébe való. Dagi! Figyelj, kitaláltam valamit. A tükörrel ijesszük meg a polipot, ahogy a professzor tette. Igazán? Ez a nagy ötlet? Előbb találjunk egy polipot. Aztán ki kell csalnunk a nyílt vízbe, és csak akkor jöhet Mindig arról beszélsz, miért nem jó. Miért látsz mindig mindent olyan sötéten? Mert veled ellentétben az eszemet használom. Te oda mernél úszni egy hatalmas poliphoz? Veszekedtek, vagy egy polip esz meg? Semmi baj, Csilla. Csak Dagi fejű minden alkalmat kihasznál, hogy okoskodjon. Én addig megyek és keresek egy polipot. Adios.
Ez elmenekült. Megijedt az ordibálásunktól. Megvan az ellenszerhez az utolsó hozzávaló. Megmenekültünk! Nézd! Pecás! Ott jön az, amitől a polip elinalt. Lám, lám, lám. Még időben érkeztem. Te vagy az, fiam? Nem ő az. Nos, pikánsan omlós aprócska szardíniáim. Egy nyelvhaltán szóra bírnak. Még hogy nincs varázsitalotok. Ugyan már. Csak nem akarjátok megosztani velem. Üres. Na jó. Majd készítünk újabb adagot. Vagy mind meghaltok. Megsemmisítem, a közelebb merészkedsz. Állj! Ne gyere közelebb! Dehogy. Nyugi, ne kapd fel mindjárt a vizet. Engedd el Dagit és Csillát, utána tárgyalhatunk. Ne, Pecás, gondolkodj, mielőtt beszélsz. Miért ne falhatnám fel őket? Nem kell nekünk varázsital, így is elég okosak vagyunk. Drága barátom, hűséges parancsnokom. Felfogtad egyáltalán, amit a különlegesen értelmes halak fejlett közösségéről meséltem neked? Ó, igen, felfogtam. A halak értelmesek. Felfogtad? Jól van. Akkor most ezt fogd fel. Ki vagy rugva? Te agyatlan fűrészfogú mindenevő szabagép! Kis barátom, éppen megüresedett egy állás. Pont neked való lenne a hadsereg főparancsnoka, a féleszű halak félelmes hadának vezetője. Uram, kérek engedélyt beszélni! Ha szabadna tennem egy építő jellegű javaslatot, uram, ismerek egy feladatra alkalmas rákot! Hallgass! Ha érdekelne a véleménye, tudnád, hogy mit mondj. Igenis, uram! Vagyis, hogy nem, uram! Értettem, uram! Ez a munka túl fontos ahhoz, hogy egy ilyen páncélos agyú töltse be. Nem. Nekem friss tehetségek kellenek. Olyanok, mint te. Csak annyit kérek, add ide a varázsitalt. Ez már sok! Megígérted! Esküdtél! Teljesen félreérted a helyzetet! Itt a lehetőség. Dagi, indulás! Hogyan kellene értelmeznem? Elmenekülnek! Te itt maradsz! Pecás! Erezd el, vagy megöl! Nem vagy parancsnok! Itt én irányítok! Király vagyok! Katonák! Mostantól én vagyok a vezéretek! Én vagyok a legeslegokosabb! Én vagyok a főnök! Ugye még élsz? Tisztelgyetek! Király vagy rák! Király vagy rák! Pecás! Megfájdult a hasikád. Ne aggódj miattam, Csilla. Jobban leszek. Mindjárt. Pecás! Segítség! Hallga! Király páncélosok! Feladatot kaptok! Figyelem! Vegyétek körül a foglyokat! 1, 2, 3, 4, 5, 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6! 1, 2, 3! Még elmenekülhettek. Ti tudtok úszni. A rákok meg nem. Lehet, hogy a víz alatt is létezik tornádó.
nyilatkoznotok! Én vagyok a parancsnok, a király, a főnök, uralkodom! Én vagyok a hatalom! Lehet, hogy nektek több az eszetek, de én vagyok köztetek a legerősebb! Jaj, nekem, eltört a szivattyú! Meg kell javítanunk, de gyorsan! Úgy érzem, hogy hidegebb lett a víz. Lehet. Valahonnan szerezni kéne ellenszert. Mennyi időnk maradt még? 12 perc napnyugtáig. Nem fog sikerülni. Hogy érted ezt? Mondd el, mit tegyünk, hogy sikerüljön? Semmit. Igazad volt. Kevés hozzá az időnk. Hová indultál, Dagi? Dagi! A lapát forgása osztva a víz nyomásával az eredményt szorozzuk 6-tal. Dagi! Fok, északi szélesség, Mi történt? sebességarányokból eredő nyomás. Hol vagyok? A professzor szivattyú csövének bemeneténél. A professzor laboratóriumában van egy egész üveg ellenszer. Hogy megszerezzük, fel kell úsznunk a szivattyúrendszeren. A palack ott áll a professzor dolgozóasztalán, tehát el kell árasztanunk a labort. Várjál, várj! A pumpa felszív minket, és még ha egy darabban is jutunk fel, a piranyák akváriumában kötünk ki. Adj egy csavarhúzót, meg egy zsineget. Mi? Hallottad, amit mondtam? Ne húzd fel magad. Csavarhúzót, zsineget. Ne menj, Csilla, várj. Paci semmiképpen se jöhet veled. Veszélyes út előtt állunk. Nem bírná ki egy ilyen kis hal. Paci a barátom. Ő mindig velem akar maradni. Hadd tartsa meg. Úgyse jutunk ki innét. De kijutunk. Csilla, búcsúzz el tőle. El kell menned, Paci. Nem, Paci, menj szépen. Hiányzol majd, de most menned kell. Ne, Paci, maradj. Légy veled, Paci. Percünk maradt. Készen álltok? Charlie? Egy hal? De jó ég! Én vagyok az oka? Ha nem aludtam volna el. Jaj, Liza, meg tudsz nekem bocsátani. Elég ebből, hagyd tappam. Nem a te hibád volt. Bill és a professzor megtalálják őket, és akkor... Hadd gyorsan a csalit! 5, 4, 3, 2, 1...
Murphyt! Dagi! Hova a csodába mész? Még 3 perc. És megtaláltuk. Azt hiszem, ez a tánc az enyém. Mi volt ez? Ha nem tévedek, Charlie hangja! Anna, hagyd abba, kérlek! Charlie! Charlie! Pecás! Csilla! Merre vagytok? Várj! Sajnálom, barátocskám. Nem maradhatok itt ebédre. Ne szeretettem, fűrészfogú mocsadék! Te nagyon buta hal! Buta hal? Pecás, mit csinálsz? Használom az eszemet. Végre. Várj! Várj! Gyere vissza, te buta hal! Elég eszem van hozzá, hogy megöljelek, ha tovább szakladsz. Ugyan már, csak ostoba vadállatok felelnek így. De meg tudod mondani, mennyi 6561 négyzet gyöke? 300 osztva 40-nel mínusz 3, az... 81! Helyes! De tudod, mi történik, ha fénysebességgel utazol? Hiszta energiává alakulok. Mi volt előbb a tyúk vagy a tojás? Az univerzumot alkotó molekulák relatív eloszlásától függ. Mi lesz a halból, ha túl sok ellenszert iszik? Átváltozik. Emberré. Tud-e az ember víz alatt lélegezni? Már hogy tudná? Pecás! Gyerünk! Idd meg gyorsan! Anya! Csilla. Édes kislányom. Megúszták! Mindnyájan megúszták! Hurrá! És hol van Pecás?
Gyere, varázsital! Sajnálom, már késő. Figyelmeztettem, de nem hallgatott rám. Időgép! Biztosan van egy időgépen, ugye? Visszavihetnénk az időt napnyugta elé. Sajnálom, Dagi. Charlie, hát nem érted? Nem! Már túl késő. Nem! Nincs túl késő! Elég helyettesítenünk egy savat egy arkárival, vagy... Pecás! Mondd, hogy jól vagy, Pecás! Charlie! Nem! Hagyjál már békén! Charlie! Majd én! Nem! Hé! Nem jönne valaki segíteni? Itt vagyok! Pecás! Hát élsz! Hát élsz! Kaliforniai repülőhang? Hé! Jó kis terveid vannak, Dagi. Kértek egy kis üdítőt? Ó, köszönjük, Anna. Bill? Ó, ez igen jól néz ki. Kösz. Charlie! Pecás! Nem vagytok szomjasak? Kösz nem! Törölhetek néhány tök unalmas programot? Szeretném feltenni rá a Space Blaster-t. Törölj csak. Dobd le a kvantumfizika kezdőkneket, úgyse használom soha. Rendi check. Köszi! Vigyázat odalenn! Igazi zseni vagy, Dagi. Így sokkal jobb a gyorsulása. Tegyük hozzá még egy csövet. Gyere, Csilla! Próbálj!